Szeretettel köszöntöm a vasárnap délelőtti gyülekezetet, mindenkit a maga otthonában, képernyője, telefonja előtt. Szeretném, hogyha testben távol is vagyunk, de érezzük azt a közelséget, amit a lélek egysége okozhat, szerezhet mindannyiunk számára, és csoportosuljunk egyetlen személy, Jézus Krisztus személye köré. Legyünk Máriák, akik leülünk az ő lábához, hallgatva az ő szavát, figyelve és megszentelődésre készülve. Ezen a vasárnapon a délelőtti igehirdetés a tegnapi áhítatbeli igének a szavait fogja felhasználni. A zsidókhoz írt levélből egyetlen gondolatot fogok kiemelni, amely így évforduló táján még igen aktuális, a felejtés és az emlékezés fontosságáról és helyességéről. Délután pedig az éppen induló Márk evangéliumának sorozatát szeretném elkezdeni, ott is egy gondolatot kiemelve, Isten országát hirdetve. Ezek a terveink, vágyaink, és hogy Isten megáldja ezeket, most gyertek, imádkozzunk. Köszönjük neked, jó atyánk, hogy minden bajunkkal és minden örömünkkel jöhetünk hozzád. Jövünk most azzal a fájdalommal, hogy távol vagyunk még egymástól, és azzal a reménységgel, hogy hamarosan testben is együtt lehetünk, addig viszont kérlek, egyesítsed lelkeinket, hadd érezzük így kiki a maga otthonában, hogy egy gyülekezet, egy közösség vagyunk, Krisztus testének tagrészei. Áldjad meg kérlek ezt a gyülekezetet a maga világi vagy testi gondjaiban is, hogy minnyájan a te védelmedet élvezhessük, mindaddig, amíg te ezt jónak látod és akarod. Hálát adok azokért, akik már felépültek, és a teljes testi, lelki gyógyulás felé tartanak. És könyörgöm azokért, akik most vannak, vagy éppen ezután lesznek próbában, hogy a te erőddel tudják a próbát megállni. Kérlek, Uram, ezt az órát, amikor az ígédet hirdetni szeretném, áld meg az ige hirdetését és annak hallgatását is, hogy nyerjünk és gazdagodjunk, hogy helyesen hasogassuk az ígét, és megélve azt akaratodnak teljesítői legyünk. Jézus Krisztus nevében kérünk, hallgassál meg. Amen. Szóljon most tehát az imént említett ige a zsidókhoz írt levél 12. fejezetéből az első 6 vers. Ezért tehát mi is, akiket a bizonyságoknak így nagy fellege vesz körül, tegyünk le minden ránk nehezedő terhet és a bennünket megkörnyékező bűnt, és álhatatossággal fussuk az előttünk levő pályát. Nézzünk fel Jézusra, a hit szerzőjére és beteljesítőjére, aki az előtte levő öröm helyett, a gyalázattal nem törődve, vállalta a keresztet, és Isten trónjának a jobbjára ült. Gondoljatok rá, aki a bűnösöktől ilyen szidalmazást szenvedett el, hogy lelketekben megfáradva el ne csüggedjetek. Mert a bűn ellen való harcban még nem ontottátok véreteket, és elfeledkeztetek a bátorításról, amely nektek, mint fiaknak szól. Fiam, nevesd meg az Úr fenyítését, és ne csüggedj el, ha megfed téged, mert akit szereti az Úr, azt fenyíti meg, és megostoroz mindenkit, akit fiává fogad. Eddig szól az ige olvasás, az ige részlete, és most arra a mondatra, amit az imént hallhattatok, hogy lelketekben megfáradva el ne csüggedjetek, erre válaszként hallgassuk meg a 258-as számú énekünket, annak a szövegét, esetleg az előkészített énekeskönyvekből lehet követni, a bátrabbaknak énekelni is, ha fáradt vagy és csüggett, erről szól az ének.
Emlékezés és felejtés. Ez tehát az ige hirdetésünk gondolata. Elfeledkeztetek a bátorításról. Így szól a zsidókhoz írt levélnek ige írója, és ezért úgy gondolom, hogy nem baj, hogyha elképzeljük magunkat is a feledékenységet egyre inkább megtapasztaló emberekként, mi az, amire figyelnünk kell, mi az, amit meg kell őriznünk emlékezetünkben, és az, amit ki kell vessünk abból. Nézzük hát ezt a két irányt. Mi az, amire emlékeznünk kell? Tegyük fel ezt a kérdést magunknak. És adok rá néhány választ. A lista természetesen nem teljes. Mi az, amire is emlékeznünk kell? Istenre. Istenre szakadatlanul. Úgy, mint atyára. Úgy, mint gyermekei az apjukra. Úgy, mint aki hozzá tartozunk. Nem küld el magától, életünk ott zajlik előtte. Nem lehet, hogy elfeledkezünk róla. Hiszen számíthatunk rá. Ott van karnyújtásnyi közelben. Nem vagyunk kiszolgáltatva. Emlékezzünk. Emlékezetünkben, gondolatunkban ott legyen mindig Isten személye. Emlékezzünk Isten tetteire, hiszen az ő gondviselése, szabadítása, bűnbocsátó kegyelme, ezek azok a tettek, amelyek életünket értékessé teszik, amelyel másképpen élünk, gondolkodunk, reménykedünk és tervezünk, mint azok, akik nem gondolnak Istenre, nem emlékeznek az ő tetteire. Harmadikként, mi az, amire emlékeznünk kell, válaszként az Isten igéjét kerestem meg. Az Isten igéje, amelynek megtartására, állandó, folyamatos ismeret szerzésére biztat Józsué is, amikor ezt a sokszor idézett mondatot halljuk, hogy éjjel-nappal tanulmányozd, elmélkedjél azon az igén. Hasonló szavakkal jön hozzánk, jön elénk, az első Zsoltár is ugyanezt mondja, ez a legfontosabb dolog, amit tennünk kell, az igének naponkénti rendszeres olvasása. Hadd idézek most még Hóseás próféta könyvéből a 4. fejezet 6. versét, milyen következménye van annak, hogyha nem ismerjük az Isten igéjét. Elpusztul a népem, mert nem ismeri Istent. Mivel te megvetetted ezt az ismeretet, mondja itt már Isten, én is megvetlek. Nem leszel papom. Nem törődtél Istened tanításával, én sem törődöm fiaiddal. Oda-vissza működik a dolog tehát. Isten azt mondja, hogy ha nem figyelünk az ő szavaira, nem akarjuk megismerni, sőt megvetjük ezt az ismeretet, ő maga is hasonlóan tesz, akkor én sem törődöm fiaiddal. Képzeljük el azt a rettenetes állapotot, hogyha Isten nem törődne velünk. Aztán miért kell az Isten igére emlékezzünk? Eszembe jutott Péter apostol, amikor a főpap udvarán, azon a bizonyos éjszakán, az elárulás éjszakáján eszébe jutott, vagy eszébe juttatta Isten igéje azt, amit mondani, amit tudnia kellett volna. Elnézést, Máté evangéliumát keresem, és itt van a 26. fejezet verseit olvasom. Akkor átkozódni és esküdözni kezdett Péter, nem ismerem azt az embert. És nyomban megszólalt a kakas. Péter visszaemlékezett Jézus szavára, aki azt mondta neki. Jézus szavára emlékezett vissza. Itt most egy nagyon egyszerű tételről van szó, a kakasról, amely háromszor szólal meg, és mielőtt megszólalna harmadszorra is, Péter már megtagadja mesterét. Emlékezni arra, amit Jézustól hallott. És most van az, hogy Péter második leveléből, hadd idézem a 3. fejezet kezdő verseit, ugyanaz a Péter, aki tehát megtapasztalta, mit jelent elfeledkezni a szóról, az ígéről, amit mesterétől, Jézustól hallott. Ez már a 2. levél, szeretteim, amelyet hozzátok írok, ezekben emlékeztetés által ébrezgetem tiszta gondolkodásotokat, hogy eszetekbe jussanak a szent proféták előre megmondott szavai, és apostolaitoknak az Úrtól és üdvözítőtől kapott parancsolatai. Tehát ébrezgetem, emlékeztetés által ébrezgetem a gondolatokat ti bennetek.
Péter nagyon jól tudta, mit jelent elfeledkezni az ígéről, amit az Úr mondott. Ezért tehát bátorít és biztat, emlékezzetek az Isten ígéjére. Mi az, amire még emlékeznünk kell? Nos, az Isten előtt helytelenül végzett dolgainkra. Hosszú lista lesz ez. Mindaz, amit nem jól tettünk, és nem Isten akarata és tetszése szerint, azt tudnunk kell, hogy Isten számon tartja, vagy pontosabban megfigyeli, mindaddig, míg nem rendezzük. Ezért kell megemlékeznünk róluk. Zakariás proféta könyvében olvassuk a 8. fejezet 14. versében. Veszedelmet hozok rátok, mert elődeitek megharagítottak engem. Mert nem úgy éltek, ahogyan kellett. És Isten azt mondja, hogy veszedelmet hozok az új nemzedékre is. Nem szabad tehát elfeledkeznünk arról, amit helytelenül végeztünk Isten előtt, hanem bűnbánattal előtte letérdelve bocsánatot kérni, azért rendezni dolgainkat Istennel. Mi az, amire emlékeznünk kell? Isten szabadítására. Isten szabadítására, amelynek a ténye a Bibliában számtalanszor le van írva, például Mózes 5. könyvéből hadd idézem a 16. fejezet 12. versét. Emlékezz arra, hogy szolga voltál Egyiptomban, és teljesítsd hát ezeket a rendelkezéseket. Emlékezz, hogy szolga voltál, hogy fogja voltál Egyiptomnak, vagy az új szövetségi értelmezés szerint a bűnnek fogja voltál, szolgája voltál a bűnnek. Hát akkor mondjuk azt a 103. Zsoltár szavaival, áldjad én lelkem az Urat, és ne feledkezzél el semmi jó téteményéről, sem a szabadulásáról, szabadításáról. Nem tudom, hogy valaha is elgondolkodtatok azon, hogy milyen lenne az életetek most, ha nem ismeritek meg Istent, az ő szabadítását, milyen állapotban, milyen körülmények között lennétek, milyen lenne a családi, saját egyéni életetek, milyenek lennének a vágyaitok, meg a hobbiaitok, meg mindaz, amit az életet kitölti. De nekünk arra kell emlékeznünk, hogy Isten megszabadított, és ez nagyon boldogító dolog. És végül hadd mondjak még egy tippet, amit inkább csak meg kell tartsunk az emlékezetünkben. Emlékezzünk egymásra. Ez egyre aktuálisabb a mai világban, amikor nem látjuk egymást, nem halljuk egymást, könnyen el lehet feledkezni egymásról. Hadd szólja nekünk a Timóteushoz írt első levélből Pál apostol hálaadása. Hálát adok, amikor megemlékezem imádságaimban rólatok. Tegyük ezt mi is. Emlékezzük meg egymásról imádságban, úgy, mint gyülekezetről, mint testvérekről, de akár személy szerint is vigyük Isten elé egymás életét, sorsát, és az emlékezésünknek így értelme lesz. Emlékezzünk tehát Istenre, az ő tetteire, az ő igéjére, emlékezzünk a mi helytelenül végzett dolgainkra, az Isten szabadítására, amelyel megszabadított a helytelen életünkből, és emlékezzünk egymásra is. Ez szent feladata mindenkinek. És most fordítsunk egyet, mi az, amire nem érdemes emlékezni, hiszen az év eltelt, elmúlt, és sok minden emlékünk megmaradt, amelyeket nem biztos, hogy tovább kell vigyünk. Persze vannak dolgok, amelyeket nem tudunk elfelejteni. Van ilyen. De akkor az a tanácsom, hogy ha nem tudunk valamit elfelejteni, ha nem tudjuk a múlt mély kútjába belevetni, legalább akkor ne emlegessük őket. Majd szépen lassan elhalnak. Mi az, amire nem érdemes emlékezni? Az Isten által megbocsátott bűnökre. Minden bűnügy az ítélet hirdetéssel véget ér. Akár ítélet, akár felmentés az. Amikor Isten azt mondta, hogy bűneiteket háta mögé vetem, tengerbe vetem, akkor ő sem emlékezik azokra, így hát nekünk sem kell arra emlékeznünk. Nem kell gyötölni magunkat miattok, hanem hálát kell adnunk a bocsánatért. És ha mégis eszünkbe jut a régi bűn, az csak azért alkalmas, hogy hálát adhassunk, amiért Isten megtanított annak az elhagyására, és megbocsájtott nekünk. Mire ne emlékezzünk? Tegyük fel ezt a második kérdést, másodszor is. Ne emlékezzünk saját
jó cselekedeteinkre. Na kérem szépen, az idő múlásával mindenki tapasztalja, hogy ezt is, azt is elfelejti, nehezen jönnek elő a nevek, az adatok, sok minden. De egy, az szinte mindenkinek pontosan működik, a jó cselekedeteit fel tudja sorolni évekre visszamenőleg, évtizedekre talán. Hadd legyen jó tanácsom, hagyjunk üres helyet, töröljük ki ezeket, mert ezeknek a számon tartása nem a mi dolgunk, hanem a mennyei adminisztráció dolga, hogy ha voltak jó cselekedeteink, amelyeket az Úr nevében végeztünk, azokat számon tartsák odafent a megfizetés napjára. A számon tartott jótett, az elvett jutalom, tudjuk, hogy itt a Földön már nem, pontosabban itt a Földön megkapja a jutalmát, de a mennyben már nem. Viszont egy pillanatra mégiscsak az emlékezésre is biztatok, a mások jótetteit ne felejtsük el. A magunkéit felejtsük, a másokére emlékezzünk. Ne emlékezzünk, mert nem érdemes arra, ami bennünket ért. Sérelem, epés megjegyzés, mérgezett szavak, bántás, gáncsoskodás. Sokféleképpen lehet megformálni a gondolatot, hogy mi az, ami történik velünk, és ez valóban tény. Nem szentek között, nem angyalok között élünk, és az emberek bántanak, bántják egymást. Talán még ott is, ahol ennek már régóta nem volna helye. Tehát nem érdemes emlékezni a bennünket ért sérelmekre. Jusson csak eszünkbe József története, akinek az életében annyi sok minden fájdalmas, bántó dolog történt saját testvérei részéről, meg aztán a börtönbevetésének körülményei is igazából csak rossz indulatból történtek. Amikor megszületett gyermeke, Manassénak nevezte, aminek a jelentése az feledés, vagy részletezve elfeledtette az Úr az én nyomorúságomat. Nem emlékezett azokra a sérelmekre, azokra a bántásokra, amelyekben részesült életének korábbi szakaszában. És valahányszor oda hívta a fiát, Manassé, gyere csak ide, ha ránézett, vagy csak kimondta a nevét, eszébe jutott. Igen, az Úr elfeledtette nyomorúságomat. Tegy ezt velünk is. Ha sok volt, ha kevés volt, mindegy. Felettesse el az Úr minden nyomorúságunkat. Mi az, amire nem érdemes emlékezni? A megbocsátott bűnökre, amelyeket elvetettünk, és Isten is elvetett. A saját jó cselekedeteinkre, meg a bennünket ért sérelmekre, epés megjegyzésekre. Sajnos az ilyen dédelgetett és emlékeinkben megtartott sérelem a legjobb táptalaja a bosszú vágynak. És mennyivel másabb, hogyha az ember hívő emberként arra gondol, és azzal tölti meg a fejét, az emlékezetét, arra emlékezik, amelyek az Isten dolgai. Átélni újból a szépet és a jót. Elmondani Istennek egy-egy csodáját. Elmondani, megosztani másokkal az ima meghallgatásunkat. Emlékezni és felejteni. Valahol művészet. Nem könnyű dolog. De tanuljuk meg felejteni és emlékezni. Helyes módon. Hadd idézem még egyszer a 103. Zsoltárt. Áldjad én lelkem az Urat, és el ne feledkezzél semmi jó téteményéről. Mert ami értéktelen kacat bennünk van a szívünkben, a lelkünkben, hiába valóságok, ne vigyük át az új esztendőbe. Bizonyára gyűlik belőlük az idén is elég. Tudjátok, a sufni is meg tud telni egyszer kacattal, hiába való limlommal, a lelkünk is. Ne engedjünk ennek a kísértésnek. Dobáljuk ki mindazt, amire nem érdemes emlékezni. Ehelyett a szívünk vitrinjét takarítsuk ki szépen, törölgessük meg, és tegyük bele az Istennel átélt győzelmeink érmeit, kupáit és serlegeit. Mindazt, ami győztesként megkaptunk az Istennel való jó kapcsolatunkból. Hadd kívánjak tehát egy olyan boldog új évet, amely tehermentes, kacatmentes, gondmentes és dicsekvésmentes év lesz. Így valóban boldog lesz az új évünk. Amen.
Van egy kedves énekünk, amely az emlékezésre biztat. Hallgassuk meg most ezt az éneket, dudoljuk magunkkal, dudoljuk egymással a 172-es számú ének a Hithangjai énekeskönyvben. Kedves testvéreim, említettem többször is, hogy első vasárnapja ennek az esztendőnek, meg ennek a hónapnak is. Novemberben vettük legutóbb a közösen az úrvacsorát, decemberben szóba sem jöhetett, és még most sem. Ennek ellenére úgy gondoltam, hogy egy rövid pár szó erejéig emlékezzünk, ha gyakorlatban nem is, de szívünkben üljük meg az úrvacsora drága emlékét. Jézus arra biztatott, hogy ne feledkezzünk el az ő szenvedéséről és haláláról, és íme mai ígénk, tulajdonképpen annak egy fontos üzenet része, pont erre emlékeztet bennünket, és hogyha emlékezésről van szó, ne is felejtsük el sohasem. Így olvassuk. Nézzünk fel Jézusra, a hit szerzőjére és beteljesítőjére, aki az előtte levő öröm helyett, a gyalázattal nem törődve vállalta a keresztet. Gondoljatok rá, aki a bűnösöktől ilyen szidalmazást szenvedett el. Gondoljatok rá, emlékezzetek rá, hadd szóljon a biztatás, arra Jézusra, aki szidalmazást szenvedett el a gonoszoktól, ő, aki szent volt és ártatlan. Az úrvacsora igazából egy nagyon fontos közösségi esemény. Az őskeresztények naponta összegyűltek a házaknál, a hozott elemózsiát megosztották egymással, megvacsoráztak, és utána emlékeztek Jézus halálára azokkal a jelképekkel, amelyek azóta is ismertek, a bor és a kenyérrel. Ezt ők közösségben tették. Mi most ezt nem tehetjük. És bár vannak kísérletek, próbálkozások arra, hogy távirányítással, a gyülekezetből vetített, közvetített, élő adással, szinkronban, otthon előkészített poharak, kenyerek formájában kiki úrvacsorázon. Én ezt úgy gondolom, hogy csak egy fél megoldás lehet. Az igazi az lesz, amikor együtt leszünk. De emlékezni Jézus szenvedéseire, halálára és győzelmére, azt megtehetjük így, külön-külön is, távol egymástól. Legyen hát egy csöndes percünk, amikor felnyitjuk Bibliánkat, és talán éppen Jézus szenvedésének történetét olvassuk, emlékezzünk az ő halálára, úgy, ahogyan parancsolta. Most kenyér és bor nélkül, a szívünkben, a lelkünkben, csöndes magányban, vagy családi társaságban,
egykor pedig majd reményeink szerint a gyülekezetben is. Hogy elcsendesedhessünk, és akár már most erre gondoljunk Jézus szenvedéseire, hallgassuk meg a gyülekezet által nem olyan régen tanult éneket, amely az új szövetség megtartásáról szól. Végezetül, drága testvéreim, úgy, ahogy szoktuk az úrvacsora Isten tiszteletek végén, fogadjátok az Isten áldását. Végezetül Istennek népe, áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg tégedet. Ragyogtassa az Úr az ő orcáját, terejád, és könyörüljön rajtad. Fordítsa az Úr az ő orcáját te feléd, és adjon neked békességet. Amen. És zárjuk azzal, hogyan régen is megszoktuk. Az Úr közel. Jövel, Uram Jézus! A délutáni viszontlátásra, Isten áldásával!